több száz, vagy talán több ezer verses műsort is összeállítottam már a Petőfi és a Kossuth Rádióban, de nagyon boldog vagyok, hogy most közeledvén a 200. évfordulóhoz, Petőfi születéséhez sikerült egy olyan műsort szerkesztenem Petőfi és Arany levelezéséből és verseiből, ami úgy gondolom, hogy a közönség számára is, nagyon remélem, hogy egy nagyon tanulságos, érdekes délután lesz és műsor, mert a barátságról szól elsősorban. Nem biztos, hogy mindenki tudja, hogy Petőfi halála előtt 2,5 évvel ezelőtt ismerkedtek össze. És két fiatal ember voltak még. Most, aki játsza Siposhegyi Zsolt Petőfi Sándort, ő most lesz 26 éves, május 31-én. Petőfi Sándor pedig 26 éves volt, amikor 1849. július 31-én elhunyt. És Arany Jánosról is úgy gondoljuk, miután már két gyermekes családapa, hogy egy idősebb valaki lehetett, de nem. Csak 6 évvel volt idősebb Petőfinél, és amikor megismerkedtek, ugye hát akkor is még mind a ketten nagyon fiatalok voltak. Én nagyon örülök, hogy ezt a műsort megszerkeszthettem, és hogy rendszeresen járjuk vele az iskolákat. Tehát egy kicsit misszió is, én úgy gondolom, hogy ezt a diákok megismerjék, mert nem biztos, hogy minden verset és minden kapcsolódást kettőjük között ismernek, illetve, hogy az idősebbek is élvezzék ezeket a verseket, hiszen van közöttük olyan is, ami kimondottan az időseknek szól. Üdvözlem Önt! Ma olvastam a Toldis, és ma írtam-e verset is. És még ma el is küldöm. Ha a nép uralkodni fog a költészetben, közel áll ahhoz, hogy a politikából is uralkodjék. És ez a század feladata. Ez kivéni célja minden nemes kebelnek, ki megsokalta már látni, mint mártírkodnak milliók, hogy egy pár ezeren henyélhessenek és élvezzenek. Égbe a népet! S pokolba az arisztokráciát. Írjon Ön nekem, hogyha nem fogja restelni. Írjon magáról, akármit, mindent. Hány éves? Nőtlen-e vagy házas, szőke vagy barna, magas-e vagy alacsony? Minden érdekelni fog. Isten Önnel őszinte barátja. Petőfi Sándor. Told írójához elküldöm lelkemet. Meleg kézfogásra, s forró ölelésre. Olvastam, költőtárs. Olvastam művedet. S nagy az én szívemnek ő gyönyörűsége. Ha hozzád ér lelkem, s megtalál égetni, nem tehetek róla. Te gyújtottad úgy fel. Hol is tehettél szert ennyi szépre, ennyi jóra, mely könyvedben csillog pazar fénnyel? Ki és mi vagy, hogy így tűzokádó gyanánt a tenger mélységéből egyszerre bukkansz ki? Más csak levelenként kapja a borostyánt, s neked rögtön egész koszorút kell adni. Ki volt a tanítód? S hol jártál iskolába, hogy lantod így mesterkezekkel pengeted? Az iskolában nem tanulni hiába ilyet. A természet tanított tégedet. Viszont üdvözlésemet Önnek. Magamról írjak, de mit? Hogyan érdekelhetnék Önt az én hétköznapjaim? Nem éppen homályosan futott iskolai pályám derekáról Ábrándin színész csoporthoz vezettek, melynek művészete, mint nyakon öntés jeges vízzel akárkit is kiábrándított volna. Két hónap telve odahagytam, szülőföldemre visszatérve most jegyzői minőségben, hitvány évi bérért, naponként egyres másra 10 órát hivatalban vagyok. A többi időmet részint szeretett nőm, és két kis gyermekem részint Homérom és Shakespeare-em társaságában töltöm el. Tisztelve szerető barátja, Arany János. Zavaros lelkem, mint a bomlott cimbalom. Örül a szívem, és mégis sajog belé. Hányja veti a hab? Miért e nagy jutalom? Petőfit barátul mégsem érdemeli.
hiszen pályadíjul ez nem volt kitűzve. Szerencse, isteni jó szerencse nékem. Másképp, hát szerény műven vetém vala tűzve, mert hát hogyan lett volna nyerni reménységem? S mi sokat nyerék. Pusztán a pályadíj, hát majd elhomályosít, midőn felém ragyog, és hát a ráadás, az lelkem lelkéig ér, hogy drága, jobb kezed osztályosa vagyok. Lelkem aranyom, nem veszett el rossz névem, hogyha elhagyom az önözést. Én olyan ember vagyok, hogy amely házba bemegyek, szeretem magamat hanyat vágni a lábán. És miután tehát nálad bekopogtattam, s te ajtót nyitottál nekem, megengedett, hogy egész kényelmemet használjam, amennyivel inkább, mert már barátomnak neveztelek, s te engem pedig viszont. És én a részemről nem is szoktam ezt szót mindennapi értelembe használni. És remélem, te is így alkalmaztad, Reám. Igaz, hogy ismernünk-e annak jellemét, kit barátunknak nevezünk. De hiszen én gondoltam, te az enyémet már jól ismerted a munkáimból. Valamint én kiismertem a tiédet a toldiból. Aki ilyen dicsőn festette a gyermeki szeretetet, annak magának is jó fiúnak kell lennie. És aki jó fiú, az nem lehet rossz ember. A szép, tiszta, nemes lélek. Ilyennek tartalak téged, és hát ezért neveztelek mindjárt barátomnak. Áldjon meg a jó Isten, és ha érdekli hitvesedet idvezletem, mondd meg, hogy idvezlem őt melegen. Téged pedig ölel igaz barátod, Petőfi Sándor. P.S. Hallom, hogy visszakérted a toldit javítani. Vagy mi? Hát ugyan minek? Ha már ott van, legalább iparkodjál felküldeni, hogy minél hamarabb kinyomhassák, az bámulhassa majd két ország. Üdvözlettel, Petőfi Sándor. Kedves pajtásom Sándor, nem veszett át rossz néven tőlem-e megszólítást, ha a hír nem hazud, kedves szójárásod a hétköznap is gyakran kicsinyző értelemben vett barátom helyet, s melyet én használni, annál inkább szabadságot veszek magamnak, mint hogy te, mintha nem mondanád is, rég tudok, s a műveidből is kilátszik. Olyan ember vagy, ki hanyat vágod magad a ládán. Hanem ezt persze csak nálunk falun tehetnéd, mert a pesti szalonokban, Isten bocsán, láda nincsen. Szóval azt akarom mondani, hogy téged éppen olyan eredeti fiúnak képzellek, mint amilyen eredeti költő vagy. Szíved jóságáról, tisztaságáról addig is meg voltam győződve, míg azt példával nem bizonyítád irányomban. Meglátogatsz, azt ígéred. Jöjj el, az Isten áldjon meg! Az én nőm se nem fest, se nem zongoráz, se nem öltözik tízszer napjában, de Petőfit olvas. Isten adjon neked hosszú, dicső életet innen is, túl is a síron. Fogad szívesen nőm üdvözletét, s gyermekeim csókjait, kik már égnek látni azt a jó Petőfi bácsit, ki azt a szép kukorica Jancsit írta. Isten veled, Isten veletek, Arany János. Te, aranyok aranya! Azt akartam oda fölírni, hogy hány próbás arany. De nem tudom, hogy hanyadik próbás a legjobb. Mert bizony már régen nem bajlódtam aranyokkal. Amiért tulajdonképpen hát engem ne vádolj. Mert nem az én hibám. Hanem édes kedves ecsém, azokkal a dicséretekkel hagyj föl, mert mikor olvastam, olyanokat pirulok, mint valami meggyúlt város. Ölellek téged, nődet és gyermekeidet, mindnyájtokat, kedveseim. Igaz barátod, Petőfi Sándor. Kedves Petőfim, örülök, hogy Szatmárból jövén meglátogattál szalontán, és 10 napot nálam töltöttél. Engem lerajzoltál, igaz, hogy rosszul. És írtál néhány verset is.
A Sári nénit is nálam írtad, és Laci fiam is nagyon örült a neki írott versnek, és 3 évesen azt is szerette, hogy nagyokat ütöttél a fenekére az ő módja szerint. Fogad nőm szíves üdvözletét, ki azzal dicsekszik, hogyha egyszer véletlenül betoppannál, arcképed után megismerne. Fogadtam vele, ugyan tégy próbát. Megáldjon kedves jó fiú az Atya Úristen, megigazítson a fiú Úristen, és megszenteljen a Szentlélek Úristen, hogy áldott légy menjen és földön. Buzgón imádkozza szerető barátod, Arany János. A küszöbön Google Sári néni. Google, s nem áll. Nem akar már nőni. Van nyergelve pápa szemmel orra. Varrogat. Tán a szemfedőjét varja. Sári néni, hely! Mikor Kendet még Sárikámnak, hugomnak nevezték. Ami eddig ott nem volt ruháján, odafönn van most a ránc orcáján. Csak úgy líg, lóg, derekán ruhája, mintha rá villával volna hányva. Sári néni, hely! Hát mikor Kendet még Sárikámnak, hugomnak nevezték. A haja tél. Ha látom, szinte fázom. Fejér, mint a fejérített vászon. S borzasan ül feje tetejében, mint a gólyafészek a kéményen. Sári néni, hej, mikor Kendet még Sárikámnak, hugomnak nevezték. Befelé vette útját a szeme. Ráunt régi születőhelyére. Ott bent pislog szomorún, s nem vígan, mint a lámpa beroskat sírban. Sári néni, hej, mikor Kendet még Sárikámnak, hugomnak nevezték. A keble róna, pusztas, csendes róna, mintha alatta már szív se volna, de ott van még a szív. Csak mozdulatlan, csak nagy néha, csak elvétve dobban. Sári néni, hej, mikor Kendet még Sárikámnak, hugomnak nevezték. Vad, tékozló fiú az ifjúság. 2 marokkal szórja gazdaságát, de jön apja, a zsugori vénység, s visszaszedi elpazarlott kincsét. Sári néni, hej, mikor Kendet még Sárikámnak, hugomnak nevezték. Ég a nap melegtől a kopár szék sarja. Tikkat szöcskenyájak legelésznek rajta. Nincs egy árva fűszál a tors közt kelőben. Nincs tenyérnyi zöld hely nagy határmezőben. Bogják hűvösében 10-12 szolga, hortyog, mintha legjobb rendi menne dolga. Hely pedig üresen vagy félig rakott, a nagy szénás szekerek áldogálnak. Ottan. Ösztövér, kutágas, húri horgas gémmel, mélyen néz a kútbas, benne vizet kémel. Óriás szúnyognak képzelné valaki, mely az öreg földnek vérit most szíja ki. Válunál az ökrök, szomjasan delelnek, bögölyök hadával háborúba kelnek, de felült lackó a béresek nyakára, nincs ki vizet merjen hosszú csatornára. Egy. Csak egy legény van talpon a vidéken, meddig a szem ellát puszta földön égen. Szörnyű vendégoldal reng araszos vállán, pedig még legénytól sem pehelyzik állán. Széles országútra messze, messze bámul, mintha más mezőkre vágyna a határról. Azt hinné az ember élő tilalomfa. Ütve általútná egy csekély halomba. Szép öcsém! Ha mit állsz ott a naptűzében? Lát, a többi horkol bogja hűvösében. A nyelvel a kuvasz is a földre hengeredve, hát a világért is most egerészni kedve. Vagy tán sohasem láttál olyan forgó szelet, mint az, aki mindjárt megbirkózik veled? És az utat nyalja sebesen haladva, mintha füstokádó nagy kémény szaladna? Nem is azt a forgó szelet nézi, mely a hamvas utat véges végig méri.
túl a tornyon, melyet porbúr rakott a szél, büszke fegyver csillog, büszke hadseregkél, s amint seregkél a szürke por ködéből, úgy kell a sóhajtás a fiú szívéből, s csak néz előre hajolva, mintha szíve lelke a szemében volna. Szép magyar Leventék, aranyos vitézek. Jaj, be keservesen, jaj, be búsan nézlek, hát merre? Meddig mentek? Harcra? Háborúba? Hírvirágot szedni gyöngyös koszorúba? Mentek-e tatárra? Mentek-e törökre? Nekik jó éjszakát mondani örökre? Jaj, ha én is köztetek mehetnék, szép magyar vitézek, aranyos Leventék. Laci, te! Hallod-e? Gyer ide! Gyer, ha mondom, rontom-bontom. Ülj meg itten az ölembe. De nem ott szany, mert különben megtalállak csípni. Ícsni! Ugye fáj? Hát ne kiabálj! Szádat betest, nyisd ki füledet! Nyisd ki azt a kis kaput, hát majd meglátod, mit fut rajta át a fejedbe. Egy kis tarka lepke. Tarka lepke, kismese. Szállj be Laci fejébe. Volt egy ember, nagy bajuszos, hogy mit csinált? Elment a kúthoz. De nem volt víz a vederbe. Kapta magát, és telemerte. És vajon minek merítette meg azt a vedret? Tán a kertet kéne meglocsolnia, vagy ihatnék? Nem biza. Tehet vederrel a kezében, a mezőre ballak szépen. Ott megállt, és körülnézett. Tenje, hát vajon mit szemlélhet? Tán a fényes déli bábot? Hisz olyat már sokat látott. Vagy a szomszéd falu tornyát? Hát hisz azon meg nem sokat lát. Vagy tán azt az embert, ki amott a kendert az áztatóba hordja? Arra sincsen gondja. Mire van hát? Ebukattát? Már csak megmondom, mi véget nézi át a mezőséget. A vizet miért hozta ki? Ürgét akar önteni. Ni, ha ott az űrge. Hű, mi fürge, mint szalacs, pinacs, oda benn van, bent a lyukban. De a mi emberünk serest, oda nyargal egyenest a lyuk mellé, és beleönti a vedervizet. Torkig tele lett. Szegény kis űrge egy darabig tűrte. Hanem aztán csak kimászott, még az inge is átázott. És a lyuk szájánál nyakon csípték, és hazavitték. Mert te fürge, űrge, pajkos űrge. Te vagy, Laci. Te bizony. Arcom vonásit ez ábrázolatban, szemed, hiszem, hogy híven fölleli. S azt, amit a festő hibázott, a költő majd utána képzeli. Imádott Jankóm! Poncius Pilátushoz lótottam, futottam, tódjepén megkaptam. 10 példányt adtak. 6 megtartok. 4 pedig elküldök a legközelebbi alkalommal. Igaz barátod, Petőfi Sándor. Kedves jó Sándorom! Úgy akartam kezdeni levelemet, hogy isteni Sándikám, stb. De azon felül, hogy még ez is nyomorult kifejezése lett volna irántad való érzetemnek, még azon hibába is estem volna, mibe estél te, beszélvén Krisztus lelkéről, stb. Egyéb iránt, hogy leveledet sohasem vártam annyira, mint most, az bizonyos. Hétfőn este rosszul lettem. A rákövetkező ét nyögve kínlódtam át. Kedden egész nap feküdtem. Kedden délután kapom leveled, s mi jól esett. Éppen elszenderedtem volna, s álmomban veled csevegtem.
egyszer nyílik szobám ajtaja, s hozzák leveledet. Talán éppen az gyógyított meg. Most már kutya bajom sincs. Megint írok nem sokára. Addig Isten veled, és minden angyalai, meg Juliska is, stb. Stb. Igaz barátod, Arany János. Kedves barátom, lelkem jobb fele. Mi volna édesebb dolog nekem, mint írni hozzád? Írni íveket. Tarkán, ahogy jő. Zöld, piros, fehér, meg tudja a szent milyen gondolat. S mégis, te feddesz és panaszkodol, halott beszédet tart a síromon és többeféle. Megvallom, fiúm, e szemrehányás, e feddő levél, e szenvedélyes meghaltál kiáltás, e leckeízű dorgáló beszéd, ez a lelket leöntő nyakleves, így megrohanva, így váratlanul, hogy a léleknek annyi érkezése sincs, hogy szemét törője vagy nyálát lenyelje, megvallom, hogy ez nekem fölötte jól esett. Ó, mert belőle látom, mint szeretsz. Mi hőkebellel engem hívedet, hogy elvakít ez édes indulat, hogy nincs türelmed egybevetni a napok folyását, a tért, időt, körülményt, s egyéb tudákos elvont dolgokat. S midőn ezért békétlenked el, miért nem írok a szálló madárnak, ki egykor almafámon énekelt? Miért nem a mének, ki a minap mézet szedett kertem virágairól? Vagy a csapongó lepkének, ki néha megörvendezteté kisgyermekim? Vagy a szellőnek és zúgó viharnak, mely tegnap itt volt, most ki tudja hol van? Hová írhattam volna én neked, bohó fiú, te? Mit mondanék vala szegény levélnek? Merre védje útját, hogy rád találjon-e 4 hét alatt? Talán bizony nem törtem én azon elmém eléggé, és nem falék mohón fel minden ajas pletykát, hírharangot, rágalmat, emberszólást, s egyéb vidéki mismást a divatlapokban, csak hogy felőled, hol létett felől lelnék azokban egy betűcske hírt. De nem találtam bennök egy szót sem rólad. S midőn a meddő fügefát az idvezítő. El megátkozám őket. Ne is teremjenek soha édes gyümölcsöt senkinek, ha nem teremtek most nekem. Kedves Jankóm, meghaltál? Vagy kezedet görcs bántja imádott Jankóm, vagy feledéd végképp, hogy létezem én is? Vagy mi az ördög lehet? Hát híret sem hallja az ember. Hogyha magába fogadotta az öröklét bölcsője a sír, hát akkor béke veled, legyenek szép álmaid ott lenn. Feddő kérdésem nem fogja zavarni nyugodalmat, hogy mi okért hallgatsz, vagy hogy miért késel szólni levélben. Hogyha pedig görcs bánt, menj patikába, s iparkodj meggyógyulni, fiam, és aztán írjál rögtön azonnal. És ha feledél engem, ha barátod volna feledve, de ejsz úgy, öcsém, vesz meg tiszta szívemből. Te, mikor a nevedet kebelem mélyébe beírtad, mit tettél? Tudod azt? Gránát sziklába acéllal vágtál életen át múlási betűket. Hát én nevemet karcoltam volna homokba, melyet névvel együtt egy hó szellője is elfúj. Megköszönöm, hogyha netán így van. No, de elhiszem inkább, hogy rossz verseim is vannak, mint hogy te felettél. Lomha vagy, itt a bébit. Restelsz, mint jó magam írni. Kérlek, hagyd nekem a restséget. Légy te serényebb. Lásd, nekem úgy illik, s oly jól esik. Ugye lemondasz róla, hogyha én kérlek. Ha
Mál is látom ugrani, mint ragadod nyakon a tollat, mint vágod az orrát a tintába, miként húzod a hosszú barázdát, papíron és ringy-rongy eszméket utána vetve belőjük. Mert ne is éri inkább, hogy sem bölcs gondolatokkal terheld meg levelem s gyomrom. Mert iszonyúképpen irtózom tőlük. Nincsen semmi rosszabb, mint az okos levelek. És én utálom őket. Talán azért, mert én olyat nem tudok komponálni, de ez meg lehet. Ám de ha úgy van, esküszöm neked erre, mindenre, ami fontos nekem, a túrós tésztára, a dohányra, és mindenféle, mi csak szent s kedves előttem. Drága komámasszony, kegyedet kérem meg alásen, hogy üsse adjon a férjét, és szígye meg istenesen, ha még ezután sem fog nekem írni az ilyen amolya. Házasodom. Tudod azt? És azt is, hogy jövedelmemet dús uradalmam nem hullatja zsebeimbe? Mióta századik édesapám eladá, vagy meg se szerezte. És így az éléshez nincs mód. Nincs. Hivatal kell. Meghajtom fejemet. Szépen mosolyogni tanulok. Nyájas szófogadás, kígyó csúszású hízelgés lesz kenyerem. Zsíros kenyerem. Lesz a kutyának, nem pedig én nekem. Tegnap váltottam jegyet. Szeptember 8-án pedig esküszöm. Eddig leszek itt Szatmáron, akkor megyek majd Koltóra. Ír tüstént, Jankó, ha Isten van veled. Ölel, csókol benneteket, igaz barátod? Petőfi Sándor. Kedves makrancos öcsém! A könyveket már megkaptam régen. Derék fattyú vagy ám te, hé! Most ismerlek Isten igazában. Azt írtad, hogy 4 toldit küldesz, azt mégis 5-öt küldtél. Bár ne küldtél volna többet egynél, hogy ne táthatták volna ezek a szájukat az ingyen könyvre. Ír nekem öcsém! 1847. szeptember 9-ről. Írd meg, hogy mikor mentek Koltóra, meddig lesztek ott, és onnan hogy mentek tovább. Azt is írd meg, hogy merre mász a posta innen Koltó felé. Az én Istenem áldjon meg, mégpedig a magyarok Istene is, és a világért se hagyjon el németesedni. Ezzel csókolunk. Én téged, nőm pedig leendő komaasszony, s kívánunk annyi jót, amennyit csak lehet. Isten áldjon. Arany János. Drága Bájdus Jankó, a toldit most olvasom 6-szor. Csak ugyanegy nyomorult egy fércmű. Még ma 6-szor elolvasom, hogy a silánságát minél jobban felfogjam. Tegnap voltam ismét Juliskámnál. Hetenként egyszer megyek ki hozzá, és 2-szer kapok tőle levelet. Hú, milyen levelek. Az utolsó ezzel végezte. Rabszolgád vagyok, mert szeretsz. Királynéd vagyok, mert szerethetlek. Úgy hódolok neked, így ölellek magamhoz, mind a 2 helyzet boldogítóbb, mint Istennek lehetni. Agyba főve ölelvén, csókolva benneteket, egy szálig vagyok, maradok. Barátod, Petőfi Sándor. Még nyílnak a völgyben a kerti virágok. Még zöldel a nyárfa az ablak előtt. De látod amottan a téli világot? Már hótakará el a bércitetőt. Még ifjú szívemben a lángsugarú nyár, s benne virít az egész kikelet. De íme, sötét hajam őszbe vegyül már. A tél dere már megüté fejemet. Elhull a virág. Eliramlik az élet. Ülj hitvesem, ülj az ölembe ide. Ki most fejedet keblemre te véd le, holnap nem amolsz-e síron fölibe. Ó, mondd, ha előbb halok el, tetemimre könnyezve borítasz eszem födelet, s rábírhat-e majd egy ifjú szerelme, hogy elhagyod érte az én nevemet.
ha eldobod egykor az özvegyi fátyolt, fejfámra sötét lobogóul akaszt. Én feljövök érte a síri világból, az éj közepén, és oda leviszem azt. Letörleni véle könnyűimet, érted? Ki könnyedén feledét hívedet. És e szív sebeit bekötözni, ki téged, még akkor is, ott is, örökre szeret. Hallom, hogy Coriolánt fordítod. Boldogtalan, elkéstél. Én már az egész Shakespeare-t lefordítottam. Szent György vására meg is jelenik a debreceni nyomdában. Áldjon meg az én Istenem, stb. Stb. Tudod már ki. Kedves Jankóm, hogy vagytok? Persze jól, mi is. Rettentő dicsőséges és boldog életünk van. De azért nem feledjük Szalontát. Hát ti? Hát ti Pestet? Készen-e várom a toldi hé? Hát siessél, vagy a saragjádba hányok, hogyha Pestre jössz. Siess, kedves komámasszony, az Isten áldja meg avval a liba pecsenyével, az a somkával és pogácsával. Laci, hát te meg ne pityeregj aztán, ha eljön az apukád. Lásd, hát Gyulcsa nem sír. Nem lesz itt apátoknak semmi baja. A legfeljebb a pénzét lopják ki a zsebéből. Az megesik az ilyen ostoba falusi emberem, mint ő. Ezért, öcsém Jankó, sok pénzt azért ne hozz magaddal, megéred egy pár száz pengővel. Isten áldjon, őszinte barátod, Petőfi Sándor. Talpra, magyar! Híja haza! Itt az idő. Most, vagy soha. Rabok legyünk, vagy szabadok? Ez a kérdés, válaszotok. A magyarok istenére esküszünk. Esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Rabok voltunk mostanáig. Kározottak ősapáink, kik szabadon éltek, haltak. Szolgaföldben nem nyughatnak. A magyarok istenére esküszünk, esküszünk. Rabok tovább nem leszünk. A magyarok istenére esküszünk. Esküszünk. Rabok tovább nem leszünk. Sehonnai bitang ember, ki most, ha kell, halni nem meg. Kinek drágább rongy élete, mint a haza becsülete. A magyarok istenére esküszünk. Esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Fényesebb a láncnál a kard, jobban ékesíti a kart, és mi mégis láncot hordtunk ide veled, régi kardunk. A magyarok istenére esküszünk, esküszünk. Rabok tovább nem leszünk. A magyarok
Istenére esküszünk. Esküszünk, rabok, tovább nem leszünk. A magyar név megint szép lesz, méltó régi nagy híréhez, mit rákentek a századok. Levossuk a gyalázatot, a magyarok istenére esküszünk. Esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. A sírjaink domborulnak, unokáink leborulnak, és áldó imádság mellett mondják el szent neveinket. A magyarok istenére esküszünk. Esküszünk, rabok, tovább nem leszünk. A magyarok istenére esküszünk. Esküszünk, rabok, tovább nem leszünk. Kedves barátom! Megvan-e még a kisfaludi társaság, s nem tartja-e már jogát Toldihoz? Isten áldjon meg, kedves Sándorom! Ölelünk, csókolunk, téged és a tieidet is. Nálunk még sem sáska, se kolera nincs, csak nemzetőri handabandák. Mi a Bihar megyei 15 000 nemzetőr. Szeressen Isten, minden jó van. Arany János. Beállottam a bocskai csapatba. Ez az igaz magyar hajduk csapatja. Ez az ősi vitézségnek virága. Ide, kinek a szabadság dedrága. Rezes kardom, szép apámról maradt rá. A derékkészség, két tinóért nem adnám. Német labanc béfoltozta béróta. Foga van a vénjószágnak azóta. Gyere kardom, gyere velem csatába. Hát minek állasz a fogason hiába? Oldaladon ez van írva. Szabadság. Elszenvednéd, hogy a magyart tapossák? Hát Ebb szenvedi, Ebbnek ura a német. Ide anyám azt az öreg mentémet. Bekötözöm, veres zsinort veszek rá, hogy a világ minden jánya nevet rá. Kedves barátom, hogy vagytok? Mi jól vagyunk. Egészség, hiány és pénzbőség nem háborgat. De a haza cudarul van. Vagy jön egy mindent felforgató, de mindent megmentő forradalom, vagy pedig elveszünk. De oly gyalázatosan, mint még nemzet nem veszette soha. Én hiszem, hogy egy roppant forradalom előestéjén vagyunk. És tudod, nekem nincsenek vaksejtelmeim. Akkor aztán első dolgunk egy óriási akasztófát állítani, és rá 9 embert. Isten veletek mindjártokkal. Ölelünk, csókolunk benneteket. Igaz, barátod? Petőfi Sándor. Dicsőséges nagy urak. Hát, hogy vagytok? Viszkete úgy egy kicsit. A nyakatok. Új divatú nyakra való készül ma számotokra. Nem cifra, de
jó szoros. Tudjátok, hogy mennyit kértünk titeket, hogy irántunk emberiek legyetek? Vegyetek be az emberek sorába, rimánkodott a szegény nép. S hiába. Állatoknak tartottátok a népet? Hát, ha most mint állat felel meg ti néktek, ha megroham, mint vadállat bennetek, s körmét, fogát, véretekkel festi meg, ki a síkra a kunyhokból milliómok? Kaszát, ásót, vasvillákat fogjatok. Az alkalom maga magát kínálja. Ütött a nagy bosszúállás órája. Ezer évig híztak rajtunk az urak, most rajtuk, a mi kutyáink hízzanak. Vasvillára velük, aztán szemétre. Ott egyék a kutyák őket ebédre. Hanem mégsem. Atyafiak. Megálljunk. Legyünk jobbak, nemesebbek ő náluk. Isten után legszentebb a nép neve. Feleljünk meg becsülettel nékie. Legyünk nagyok, ahogy illik mi hozzánk, hogy az Isten gyönyörködve nézzen ránk, s mindenható kezével fejeinkre örök áldást tetézzen. Nemes urak, ha akartok, jöjjetek. Itt a kezünk. Nyújtsátok ki kezetek. Legyünk szemei mindnyájan egy láncnak. Szüksége van mindnyájukra hazának. Nem érünk rá várakozni. Szaporán. Ma jókor van, holnap késő lesz talán. S ha eztán minket még mostan is megvettek, a jó Isten kegyelmezzen meg ti nektek. Öcsém Sándor, mielőtt Jelasics elfoglalná Pest városát, és téged bokros érdemeidért premier miniszterének tenne, kívántam ezen soraimat hozzád lengedeztetni, avégre, hogy megtudhassd, miszerint én, s az enyéim még élünk. Még sem a vadrácnak, sem pedig len a környéken lázadó román ajkú testvéreinknek körme közé nem estünk. De többet nem írhatok, mert holnap hajnalban szüretem fog instruáltatni. Szívesen látlak. Az ördög és minden szentei vigyenek el, ha holnap szüretre hozzám nem jössz. Arany János. Fiam Jankó, egy hónap kéne rá, hogy az utolsó egy hónap eseményeimét csak leírjam, még vázlatban is. Bejártam Tolnát, Baranyát, Pestről el, Pestre vissza, onnan pedig ide. A dolog vége az, hogy katonává lettem. És most itt vagyok búcsút venni Juliskámtól. Folyóhó 23-án pedig Debrecenben leszek. My dear Jenko, álljál mit hagyni Debrecent? Zászlóaljunk Becskerekre megy holnap után. Én pedig Endrődre vitt urláb januárusig. Tehát odalégy nekem, firkáling, mégpedig mocs! Tiszteling and csókoling a tiéd famígye és kended, vagyok barátod. Petőfi Sándor. P.S. Csak két szót írok. Apa vagyok. Ma délben született meg a fiam Kit. Holnap vagy holnap után fognak majd megkeresztelni. Keresztapja és keresztanyja bizonyos Arany János és... Arany Jánosné lesz. A fiú neve Zoltán. Ölelünk benneteket, szerető barátod. Petőfi Sándor. Kedves Sándorkám, remélem, hogy a kis komám asszony nem betegesebb, mint ilyen esetben divat.
Remélem, hogy te ezt nekünk rögtön megírod, ellenkező esetben te ne reméld, hanem higgyed, bizonyosabban, mint a Szentírás, hogy első alkalommal meg fogsz általam hajtalanítodni. Isten áldjon benneteket, a Szent Háromság külön, a magyarok istenek külön, s drasztikus jókívánat után vagyok, aki voltam, és leszek, aki leszek. Szerető barátod, Arany János. Unszolsz, hogy írjak holmi verseket. S mély szívesen fogadnék szót neked. De átkozott gebe az a Pegasz, hát dehogy nyargal, dehogy, csak ti Pegasz. Tegnap már mintha írni kezdenék, egészen a torrágásig mennék. De varjú tépje meg a rossz lovát, hiába bíztatám, hogy tovább. Ma kucsmád nyomtam fel, hát ha így talán egy kis petőfiség ragadna rá. Lekarcolék egy pár hozzát, felét, csuklott a múzsa rám rivalt. Elég. Mit is haszontalankodom vele, mikor a szívem zsibajjal van tele? Vendége jött. Avval sok a dolog. Minden kis érzelem sürög, forog. Bolond, szeles nép, lót fut céltalan, s egymásba ütközik minduntalan. Tehát nem csoda. A szív vendége nagy, s igen kedves neki. Mert az te vagy. Kedves öcsém! Illetőleg bátyám. Élsz-e még? Én még élek. Pedig ott jártam, ahol a halál kézzel lábbal dolgozott, s dölt belé az ember, mint bőgőbe a húszas. Bem táborába tetettettem át magamat, és bem adjuntusává tett. És csak azt tudja, mi a csata, aki bem oldalán van, mint én voltam öt véres ütközetben. Hadi tetteimről inkább hallgatok. Csak annyit jegyzek meg, hogy hozzám méltólag viseltetem magamat. Ez úgy hiszem, elég. Jelenleg, mint futár vagyok Debrecenben, és egy pár nap múlva lódulok is vissza. Feleségemet s fiamat, mikor Erdélybe mentem, hozzátok akartam vinni, de az utolsó nap határoztuk el, hogy itt maradnak Debrecenben. És ez volt mindnyájuk szerencséje, mert Szalontáig mind a ketten megfagytak volna. Itt laknak most Vörösmartiéknél, mind a kettő egészséges. Feleségemtől ne vegyétek rossz néven, hogy nem tudósított benneteket, szegény, hát semmit sem tudott csinálni bújában. Képzelhetitek a napjait, melyeket itt töltött, míg én a csatatéren voltam. Isten veletek, ölelünk, csókolunk benneteket. Írtál-e már a keresztfiadnak egy pár verset, hé? Isten hozzád, igaz barátod, Petőfi Sándor. Drága barátom, nem kapok tőled választ. Engem oly csapások értek, melyek megsemmistenének engem, hogyha csupán fiú volnék, és nem férj és apa is. Alig egy hete, hogy megtudtam apám halálát, s holnap pedig anyámat temetjük el. Azt az anyát, kinél jobbat soha nem teremtett az Isten. És akit én úgy szerettem, mint még anyát nem szeretett soha senki. Se apám, se anyám többé. Se két csapás oly hirtelen jött egymás után. Isten veletek, ölelünk benneteket, ír tüstént, barátod. Petőfi Sándor. Ez volt az utolsó hozzám írott levele Petőfinek.
valahol egy popnál volt elszállásolva, aki megírta nekünk az ő megbízásából, hogy megy Erdélybe, hogy Bemhez csatlakozzék. Miért ment oda? Mert ő sietett meghalni. Egy gondolat bánt engemet. Ágyban, párnák közt halni meg. Lassan hervadni el, mint a virág, amelyen titkos féreg fog a rág. Elfogyni lassan, mint a gyertyaszál, mely elhagyott üres szobában áll. Ne ihal át, vagy Istenem! Ne ihal át, adj én nekem! Legyek fa, melyen villám fut keresztül, vagy melyet szélvél csavar ki tövestül. Legyek kőszírt, mit a hegyről a völgybe eget földet rázó mennydörg is dönt le. Ha majd minden rabszolga nép, jármát megunva síkra lép, pirosló arccal és piros zászlókkal, és a zászlókon eme szent jelszóval, világszabadság, és ezt elharsogják. Elharsogják kelettől nyugatig, és a zsarnokság velük megütközik, ott essem el én, a harc mezején. Ott folyjon az ifjúi vér ki szívemből, ha majd ajakam örömteli végszava zendül. Hadd nyelje el azt az acéli zörej, a trombita hangja, az ágyudörej, és a holtestemen át fújó paripák szágúdjanak a kivívott diadalra, és ott hagyjanak engemet, összetiporva. Ott szedjék össze elszórt csontomat, ha jön majd a nagy temetési nap, hol ünnepélyes, lassú gyászzenével és fácsolós zászló kíséretével a hősöket egy közös sírnak adják, kik értet haltak. Szent világszabadság.